György herceg. Sarolta hercegnő és Lajos herceg annyira aranyosak. A királyi gyermektrió Vilmos herceggel és Kate Middleton szüleivel lépett ki a képbe. Mit tett Vilmos herceg egyértelműen világossá gyermekei és mostoha nagymamája kapcsolatáról? És milyen népszerű játékot játszik a többi unokájával? A brit királyi család rossz okokból keltett feltűnést a Westminsteri apátság nagytermében zajló véget nem érő dráma miatt. Egy karácsonyi énekben Lajos herceg egy meglepő igazságot árult el Kamilla királynőről, amelyet évekig tartó királyi megjelenések során próbáltak titokban tartani. Vajon ez a szűretlen pillanat feltárja a palota falain belüli kapcsolatok valódi természetét? És miért érzi Sarolta hercegnő annak szükségességét, hogy folyamatosan védelmező álláspontot vegyen fel? Csatlakozzon hozzánk, miközben megtudjuk, mit mondanak a királyi család következő generációja, amiről az egész Egyesült Királyság beszél. A sokkoló karácsonyi énekes összecsapás. Egy hideg decemberi estén a Westminsteri apátságban egy karácsonyi énekes istentisztelet váratlan fordulatot vett, ami megdöbbentette a brit királyi családot. Az apátság, csillogó fényekkel és ünnepi díszekkel ragyogva, a gyermekkori őszinteség meglepő pillanatának hátterévé vált, amire senki sem számított. A karácsony az év egyik kedvenc időszaka. Az ajándékok. A csillogó díszek és a darált piték ideje, de egyben a lelassulás és a mélyebb dolgokon való elmélkedés ideje is. Az 5 éves Lajos herceg, aki híres volt élénk energiájáról és vicces arckifejezéseiről, büszkén állt egy színes és gyönyörűen feldíszített kedvességfa mellett. A fa nem csak a látványosság kedvéért készült, különleges célja volt. A vendégeket arra kérték, hogy akasszanak szívből jövő hálát és elismerést kifejező kártyákat az ágaira. Minden kártyán kézzel írott üzenetek sorakoztak, egy meleg és jelentőségteljes üzenetekkel teli fát alkotva. Ez a szép ötlet az édesanyjától, Caroline-tól, a walesi hercegnőtől származik. Szerette volna valami személyes és meghatót vinni az eseménybe, egyszerű, de erőteljes módon bemutatva a kedvesség és a hála fontosságát. Louis büszkén tartotta fel a kártyáját, hogy mindenki láthassa. Az üzenete egyszerű és kedves volt. Köszönöm nagymamának és nagypapának, mert játszottak velem. Kate szüleiről, Carol és Michael Middletonról beszélt, akik köztudottan nagyon aktív és játékos nagyszülők Berkshire-i otthonukban. Ami ezután történt, mindenkit meglepett. Egy vendég kedvesen megkérdezte Lajost, hogy miért nem szerepel Kamilla királynő a névjegykártyáján. Louis állítólag egy gyerek őszinteségével azt válaszolta, hogy hazudik. Az ünnepi hangulat feszültté vált, ahogy Louis folytatta. Elmagyarázta, hogy Kamilla megígérte, hogy játszik vele, de később idegesítőnek nevezte, és elment. Hozzátette a gyerekekre jellemző éles megfigyelő képességgel, hogy látta, amint egyedül ül, és semmit sem csinál. Kate, aki addig a közelben lévő vendégekkel beszélgetett, gyorsan odament a fiához. A közelben állók láthatták, ahogy halkan súg Louisnak, bár általában nyugodt mosolya kissé feszültnek tűnt. Vilmos egyszerre meglepettnek és aggódónak tűnt, amikor Kamillára pillantott, akinek a rendszerint nyugodt arckifejezése egy pillanatra megingott. A pillanat rávilágított a királyi családon belüli bonyolult kapcsolatokra, különösen a különböző generációk között. Károly királyt már látták unokáival játszani a Highgrove House kertjében, és meséket olvasni nekik. Camilla és a walesi gyerekek közötti kapcsolat azonban formálisabb és távolságtartóbb maradt. A karácsonyi istentiszteleten történt incidens nem csak arról szólt, hogy egy gyerek kimondta a véleményét. Világosan mutatja a családok összeolvadásának kihívásait, még a királyi udvarban is. A walesi gyerekek idejük nagy részét a Middleton családdal töltik. A 9 éves György herceg és a 7 éves Sarolta hercegnő csütörtökön kiálltak édesanyja, Kate Middleton mellett, hogy támogassák második éves ünnepi koncertjét, akik a társasjátékokkal és szabadtéri szórakozással teli laza családi összejöveteleikről ismertek. Ez a laza hozzáállás ellentétben áll a királyi család hagyományosabb kapcsolatkezelési módjával, és az ehhez hasonló pillanatok ezt a különbséget egyértelműen bizonyítják. A szertartás során a királyi család megőrizte nyugalmát, de a hangulat észrevehetően megváltozott. A személyzet tagjai halkan suttogtak egymás között, míg a legtöbb vendég úgy tett, mintha semmi szokatlant nem vett volna észre. A királyi események gondos megtervezése ellenére ez a pillanat megmutatta, hogy a valódi érzelmek hogyan törhetnek felszínre néha. A szertartást követő napokban a jelentések szerint családi megbeszéléseket tartottak a történtek megvitatására.
A palota hivatalos közleményei hangsúlyozták az egységet, de Louis szavai felhívták a figyelmet arra a kényes egyensúlyra, amelyet a családnak fenn kell tartania a közéleti kötelességei és a magánélete, valamint a hagyományos királyi elvárások és a modern családi dinamika között. A karácsonyi szertartás incidens emlékeztetőül szolgált arra, hogy még a királyi gyermekek is, formalitásokkal és kiváltságokkal körülvéve, ugyanolyan szűretlen őszinteséggel látják a világot, mint bármely más gyermek. Bár Louis megjegyzései kínosak lehettek a felnőttek számára, ritka és őszinte betekintést nyújtottak a királyi családon belüli kapcsolatokba. Bizonyították, hogy királyi vagy sem, a családi dinamika mindig egy kicsit bonyolult. Louis herceg meglepő őszintesége a karácsonyi éneklésen sok embert megdöbbentett. De ez egy nagyobb kérdést is felvetett. Mi történik a palota falai mögött, amikor a kamerák kikapcsolva vannak? És miért tűnik annyira másnak Camilla kapcsolata a Walesi gyerekekkel, mint a család többi tagjával való kapcsolata? Komplex királyi családi dinamika. Camilla kapcsolata Vilmos és Katalin gyermekeivel olyan, mint egy hiányzó darabokból álló kirakós. A többi nagyszülővel megosztott meghitt ölelésekkel és vidám pillanatokkal, ellentétben a Camillával töltött pillanataik gyakran formálisabbnak és visszafogottabbnak tűnnek. Ezek a interakciók többnyire hivatalos eseményeken történnek, ahol elvárják, hogy mindenki mosolyogjon a kamerába. A családi összejöveteleken a különbség egyértelmű. Amikor a gyerekek meglátogatják Berkshire-ben élő Middletoni nagyszüleiket, rohangálnak a kertben, segítenek sütit sütni a konyhában, és órákat töltenek társasjátékozással. Még Károly király is csatlakozik hozzájuk. Letérdel unokáival a Highgrove House-ban kertészkedni, és megmutatja nekik a kedvenc növényeit. De a dolgok egy kicsit másképp alakultak Camillával. Nemrég egy kerti partin a Buckingham palotában, miközben a királyi család nagy része jól érezte magát. Gyönyörű volt. Abszolút tökéletes. Tényleg szeretnek az emberek kerti partikra járni? Camilla beszélgetett és nevetgélt, miközben távolságot tartott a Walesi gyerekektől, György hercegtől, Sarolta hercegnőtől és Lajos hercegtől. Ehelyett az első házasságából származó unokáival állt. Egy pillanat különösen kiemelkedett. A kíváncsi és játékos természetéről ismert ifjú Lajos herceg letépett egy virágot a kertből, és lelkesen megpróbálta megmutatni Camillának. De ahelyett, hogy csatlakozott volna az izgalmához, Camilla kissé nyugtalannak tűnt, nem tűnt annyira nyugodtnak vagy közelinek Louishoz, mint ahogy mások várták volna. Ez egy apró, de észrevehető pillanat volt, ami arra utalt, hogy Camilla és a Walesi gyerekek között más a dinamika, mint a család többi tagja között. Ez a távolságtartás nem csupán a különböző személyiségekről szól, visszanyúlik a családi múltra. Vilmos mindössze 15 éves volt, amikor elvesztette édesanyját, Diana hercegnőt. Ahogy felnőtt, végig kellett néznie, ahogy szülei házassága az egész világ előtt szétesik. Diana egyszer egy híres tévéinterjúban azt mondta, hogy 3-an voltak ebben a házasságban. Gondolja, hogy Mrs. Parker Bowles szerepet játszott a házassága felbomlásában? Nos, 3-an voltunk ebben a házasságban. Károly Camillával való kapcsolatára hivatkozva problémákat okozott a házasságukban. Ezek az emlékek még mindig frissek. A királyi családi vacsorákon azt mondják, hogy Vilmos udvarias Camillával, de nem sokat beszél vele. Kate, aki mindig kedves és figyelmes, gondoskodik arról, hogy a gyerekek tiszteletet mutassanak egymásnak, de nem erőlteti őket arra, hogy közelebb kerüljenek egymáshoz. A tavalyi húsvétot a Windsori kastélyban a gyerekek a legtöbb időt a szüleikkel és első, Károly királlyal töltötték, míg Camilla a saját családjával maradt a kastély egy másik részében. Ez még nyilvánvalóbbá válik az ünnepek alatt. Karácsonykor Sandringhamben, a királyi család Norfolki birtokán Camilla unokái is ott vannak. A birtokon dolgozók szerint szembetűnő a szakadék. Camilla unokái együtt maradnak, míg György, Sarolta és Lajos külön játszanak. Ez a megosztottság még csoportképeken is látható, bár nem túl finom. William keményen dolgozott azon, hogy megvédje gyermekeit a nyilvánosság figyelmétől, amellyel felnőtt. Ő és Kate normálisabb életet teremtettek családjuknak, amelyet iskolai futásokkal, sportedzésekkel és családi moziestekkel töltenek meg. Otthonukat, a Windsori Adelaide Cottage-ot azért választották, hogy a gyerekeknek legyen egy kis terük távol a főpalotától, és önmaguk lehessenek. De még a normális életük mellett is a királyi kötelességek részei a világuknak. Hivatalos eseményeken a gyerekeknek minden családtaggal, köztük Camillával is kapcsolatba kell lépniük. A király koronázása alatt a kamerák felvették azt a pillanatot, amikor Lajos az apja kezéért nyúlt, ahelyett, hogy a tervezett módon mostoha anyja mellett állt volna. Ezek az apró pillanatok egy nagyobb történetet mesélnek el arról, hogyan működik a család zárt ajtók mögött,
Annak ellenére, hogy mindenki igyekszik a legjobb tudása szerint kijönni egymással, a királyi családon belüli kapcsolatok némelyike mégis bonyolult. Azok az emberek, akik szorosan együttműködnek a családdal, azt mondják, hogy bár mindenki a tőle telhető legjobbat teszi, néhány múltbeli problémán még mindig dolgoznak. A gyerekek, különösen az őszinte természetű Louis, néha akaratlanul is kimutatják ezeket a rejtett feszültségeket. Az egyik dolog, ami kiemelkedik a feszültségből, a 3 királyi testvér közötti erős kötelék. De mi teszi a kapcsolatukat ilyen különlegessé? És miért tűnik úgy, hogy Charlotte hercegnő ennyire védelmező öccsével, Lajosszal szemben? A védelmező testvéri kötelék. Az Adelaide Cottage hatalmas kapui mögött, távol a hivatalos eseményektől, George, Charlotte és Lajos pont olyanok, mint bármelyik másik testvér. A tévé távirányítóján veszekednek, takarókkal erődöket építenek a nappaliban, és mindig összetartanak, amikor nehézre fordulnak a dolgok. Mindössze 8 évesen Charlotte hercegnő már egy gondoskodó nővér szerepét öltötte magára, szinte mint egy kis védelmező öccse számára. Charlotte hercegnő élvezi, hogy diktálhat, még akkor is, ha ez azt jelenti, hogy meg kell kérnie az egyiküket, hogy hajoljon meg. A viccelődéstől kezdve egészen odáig, hogy példaképként szolgál Lajos herceg számára. Egy kedves pillanat, amely ezt bizonyította. A Buckingham palota kerti partján történt tavaly nyáron. A rendezvény nyüzsgött az emberektől, és úgy tűnt, hogy az izgalom elönti Louist, aki játékos energiájáról ismert, de még csak egy kisfiú. Érezve, hogy nyugtalanul érzi magát, Charlotte habozás nélkül közbelépett. Halkan megfogta a kezét, vigaszt és biztonság érzetet nyújtva neki. Aztán korát meghaladó higgadtsággal és nyugalommal gyengéden átvezette a férfit a tömegen, és megmutatta neki, hogyan kell megfelelően üdvözölni a vendégeket. Nem egy nagy, feltűnő gesztus volt. Csupán egy csendes, kedves gesztus, amely megmutatta, mennyire jól érti a testvérét. Charlotte látszólag pontosan tudta, mire van szüksége a férfinak abban a pillanatban, ami azt bizonyította, hogy már fiatal korában is természetes képessége van arra, hogy gondoskodjon másokról, és kecsesen kezelje a királyi élet nyomásait. Különleges kötelékük már azelőtt elkezdődött, hogy Louis járni tudott volna. Egy kedves fotón, amely Charlotte 3. születésnapjáról készült. Olyan gyengéden tartja a kis Louist, hogy a palota személyzete minimumjának kezdte becézni. Most, néhány évvel később, ez a védelmező érzés csak erősebbé vált. A Lambrook iskolai csevegő állomásain Charlotte gondoskodik róla, hogy Louis megtalálja a tantermét és minden könyve meglegyen, pedig neki is el kell mennie az óráira. De ez nem minden komoly dolog ezeknek a testvéreknek. Minden péntek este családi moziestet tartanak az Adelaide Cottage-ban, és Louis mindig tart fenn egy helyet a kanapén Charlotte-nak. Még egy titkos készfogásuk is van, amit senki más nem tud. Még a szüleik sem. Charlotte-nak van egy külön fiókja a szobájában, tele Louis rajzaival, amiket csak neki készít. George, lévén a legidősebb, nagy szerepet játszik a csoportjukban. Miközben királyi jövőjére készül, plusz órákat kap a brit történelemről és a királyi szabályokról, mégis szakít időt arra, hogy gondoskodó bátyként viselkedjen. Tavaly nyáron Norfolkban György megtanította Louisnak sárkányt eregetni, ugyanazt a türelmet mutatva, mint Charlotte mindig. Nekik is megvannak a saját hagyományaik. Minden szombat reggel együtt készítik a reggelit a szüleiknek, a palota szakácsának egy kis segítségével. George a pirítóst kezeli, Charlotte a gyümölcsöket rendezi el, Louis pedig, bár rendetlenséget csinál, ragaszkodik hozzá, hogy megkeverje a narancslevet. Ezek a kis csendes pillanatok még erősebbé teszik a köteléküket. A Lambrook iskola tanárai gyakran említik, hogy a testvérek hogyan gondoskodnak egymásról a szünetekben. Amikor Louis elkezdte az iskolát, és ideges volt egy foci meccs miatt, George és Charlotte egy különleges 3 fős meccset szerveztek a természettudományos épület mögött, amíg Louis elég kényelmesen nem érezte magát ahhoz, hogy a többi gyerekkel játszon. Még a nagy hivatalos eseményeken is, ahol elvárják tőlük, hogy egyetlen jobbi formájukat hozzák, a testvéri kötelék továbbra is látszik. A Ljudby színes csapat találkozón! Amikor Louis egy komoly pillanatban kuncogni kezdett, Charlotte nem mondta neki, hogy maradjon csendben, ahogy mások tették volna. Ehelyett vicces arcot vágott vissza rá, ezzel egy kínos pillanatot kedves, vicces szóváltássá változtatva a kettő között. A 3 testvérnek van egy titkos kódszava, amit akkor használnak, ha valamelyikük kényelmetlenül érzi magát nyilvános eseményeken. Egy palotai benfentes elárulta, hogy Charlotte-nak azután jutott eszébe az ötlet, hogy észrevette, mennyire túlterhelőek lehetnek bizonyos helyzetek Louis számára. Amikor az egyikük kimondja a szót, a másik 2 tudja, hogy itt az ideje közbelépni és segíteni. Nem csak szabályokat követő királyi gyermekekről van szó.
Testvérek, akik igazán törődnek egymással. Bár a Walesi testvérek közötti szoros kötelék világszerte rabul ejtette a szíveket, minden akkor kezdődött, amikor Lajos herceg csatlakozott a királyi családhoz. De hogyan lett ebből a kis hercegből, aki egy ilyen hagyományokkal rendelkező családban született? Boldog és szókimondó gyermek, aki a nyilvánosságot és a palotát is résen tartja? Királyi születés és nyilvános élet. 2018. Április 23-án London utcái izgalommal voltak tele. Az emberek korán elkezdtek gyülekezni a Szent Mary's kórház előtt, izgatottan várva, hogy elsőként láthassák a legújabb királyi babát. 11 óra 1 perckor, miközben a tavaszi nap felmelegítette a várost, megszületett Louis Arthur Charles herceg. Louis Arthur Charles. Louis Arthur Charles a nev. Mostantól ő felsége. Lajos hercegként fogják ismerni. A kórház ablakpárkányán, ahol György herceg és Sarolta hercegnő is született, hetek óta folyt a készülődés. Az ápolók és a személyzet a színfalak mögött azon dolgoztak, hogy minden tökéletes legyen a legújabb királyi baba érkezésére. Odakint napról napra fokozódott az izgalom. A királyi család rajongói a kórház közelében gyűltek össze, székekkel, takarókkal és napernyőkkel felszerelt kis táborokat állítva fel, hogy kényelmesen érezzék magukat. Termoszokban teát és tányérokban kekszet hoztak magukkal. Harapnivalókat és történeteket osztottak meg, miközben együtt töltötték az időt. Inkább egy nagy utcabárra hasonlított, mintsem csak hírekre vártak. Amikor végre bejelentették a baba érkezését, a város ünneplésben tört ki. London szerte örömáradat uralkodott. A Westminsteri apátság harangjai 3 órán át zúgtak, vidám dallamokkal töltve meg a levegőt, amelyek visszhangoztak az utcákon. A Hyde Parkban a King's Troop Royal Horse Artillery, királyi lovas tüzérség nagyszabású tisztelgéssel emlékezett meg az alkalomról, 62 ágyútűzzel az új királyi személy tiszteletére. Az izgalom és az energia világossá tette, mennyit jelentett ez a pillanat az embereknek, mind a városban, mind azon túl. Louis nevének különleges jelentése volt. Kerest neve Lord, Louis Mountbatten, Fülöp herceg szeretett nagybátyja tiszteletére szolgált, akit 1979-ben súlyos sérülések értek. Az Artúr és a Károly középső nevek nagyapjához, a jelenlegi harmadik. Károly királlyal és Nagy-Britannia történelmének nagy királyaihoz kötötték. Lajos már első nyilvános megjelenésétől kezdve világossá tette, hogy a saját feje után fog járni. Míg a legtöbb királyi baba alszik az első reflektorfényben töltött pillanatában, Lajos ökleivel a kamerák felé lengette a kis öklét, amitől a fotósok megnevettetésre kerültek. Katalin később viccelődött, hogy Lajos a maga különleges módján köszönt a világnak. Lajos keresztelője. A Szent Jakab palota királyi kápolnájában tartott keresztelője egy szeretettel teli pillanat volt. A kápolna, melyet lágy napfény világított be a régi ólomüvegablakokon, különleges emlékeket őrizett. Ugyanitt keresztelték meg nővérét, Saroltát, és itt helyezték el nagyanyja, Diana hercegnő koporsóját a temetése előtt. Lajos ugyanazt a keresztelőruhát viselte, amelyet testvérei is viseltek, és amely Viktória királynő legidősebb lányának 1841-ben viselt ruhájának másolata volt. Ahogy Louis idősebb lett, a személyisége is kibontakozni kezdett. Az első karácsonyán Sandringhamben a nagy szalon szőnyegén mászott, csomagoló papírt gyűjtött, és mindenkit megnevettetett. A személyzet még a kis forgószélnek is nevezni kezdte, mert folyton mozgott, és mindent felfedezett, amit elért. Lajos először a 2019-es Trooping the Colour ünnepségen integetett nyilvánosan. Míg a legtöbb királyi gyereknek időbe telik, mire jól integet. Lajos elsőre tökéletesen sikerült. Édesanyja karjában állva a Buckingham palota erkélyén olyan izgatottan integetett, hogy a kis karja elfáradt, mielőtt véget ért volna az esemény. Amikor elérkezett az óvoda ideje, Louise a Kensington palota közelében található Wilcox óvodába került. Az első napon egy majdnem akkora kék hátizsákkal vonult be, mint ő maga. Tanárai hamarosan rájöttek, hogy imád festeni, és gyakran hozott haza képeket a testvéreinek. A zsebeiben pedig a játszótéren szedett köveket. A család windsori Adelaide Cottage-ba költözése még több változást hozott. Ez a csendesebb otthon több teret adott Louisnak, hogy önmaga lehessen. Különösen szerette a kertet, ahol segített Kate-nek napraforgót ültetni, és megtanult első bicikliét pótkerekek nélkül vezetni. Lajos minden nyilvános megjelenésével egyre inkább a vidám személyiségét láthatjuk. Akár vicces arcokat vág a királyi eseményeken, akár őszinte kérdéseket tesz fel hivatalos összejöveteleken, friss energiát visz a királyi hagyományokba. A nagy koronázásoktól a huncut mosolyokig a királyi figyelem gyakran a család legfiatalabb tagjaira esik.
De hogyan ötvözi a legfiatalabb királyi családtag a mókát és a játékot a fontos hagyományokkal, amelyeket elvárnak tőle? Királyi örökség és modern szülői lét. 3. Károly király koronázása 2023. Május 6-án nagy történelmi esemény volt. 3. Károly király koronázásakor az egyik királyi személy kiemelkedett. Nem címe, hanem energiája miatt. A legfiatalabb királyi családtag, szépen öltözve és izgatottan. Családjával vett részt az ünnepségen, míg bátyja, György herceg komolyabb szerepet játszott. A legfiatalabb némi vidámságot és örömet hozott az eseményre. Játékos viselkedése és őszinte arckifejezései lazábbá tették az eseményt. Lajos herceg játékos viselkedése mögött egy átgondolt nevelési stílus áll, amely a királyi hagyományokat meleg, gyakorlatias megközelítéssel ötvözi. Édesanyja, Kate Middleton walesi hercegnő közismert arról, hogy milyen gondosan neveli gyermekeit. Miközben ellátja számos királyi feladatát, prioritásként kezeli, hogy szerető és szilárd otthont teremtsen családja számára. Kate-et gyakran látni a gyerekeivel mindennapi tevékenységeket végezni, például iskolába vinni őket, vagy családilag a szabadban tölteni az időt. Hisz abban, hogy egyensúlyt kell teremteni a királyi felelősség és a rendszeres gyermekkori élmények között, hogy a gyerekek úgy nőhessenek fel, hogy gondoskodnak róluk, és kapcsolatban állnak a körülöttük lévő világgal. Még a nyilvánosság előtt is kiemelkedik Kate szülői hozzáállása. Mindig a közelben van, végigvezeti gyermekeit a királyi eseményeken, és segít nekik jól érezni magukat a reflektorfényben. De otthon az élet nem csak a királyi szabályokról és a megjelenésről szól, hanem a lefekvés előtti mesékről, játékokról és arról, hogy együtt töltjük az időt családként. A hagyomány és a gyakorlati gondoskodás keveréke azt mutatja, hogy bár Louis, George és Charlotte a világ egyik leghíresebb családjának tagjai, szüleik keményen dolgoznak azon, hogy kedvességgel, felelősséggel és örömmel nőjenek fel. Kate természet iránti szeretete nagy hatással volt gyermekeire, különösen a legkisebbre. Akár az Adelaide Cottage-i otthonuk kertjét fedezi fel, akár a kertészkedésben segít, imád a szabadban lenni. Ezek a tevékenységek megmutatják, mennyire értékeli Kate a természettel való kapcsolatot, amit kutatások is alátámasztanak. Miszerint a szabadban töltött idő segít a gyerekeknek kreatívabbnak és erősebbnek lenni. De nem csak a szabadban tartózkodásról van szó. Kate a házon belül is ösztönzi a kreativitást. A közös sütéstől a kézműveskedésig segít gyermekei képzelőerejének fejlődésében. A legkisebb számára ez azt jelenti, hogy az egyik nap Sarolta hercegnővel táncol a konyhában, a következőn pedig igyekszik lépést tartani az idősebb testvéreivel. Ezek a pillanatok különleges családi emlékeket teremtenek, telenevetéssel és szeretettel. Vilmos herceg a gyerekei nevelésében is nagyon részt vesz. A királyi teendői mellett is gondoskodik arról, hogy minőségi időt töltsön gyermekeivel. Játékos természetéről ismert, aki a móka és a jó, illetve a rossz közötti egyensúly megteremtésében törekszik. Ez a nevelési mód a királyi család modernebb megközelítését mutatja, ahol a szeretet és a részvétel ugyanolyan fontos, mint a hagyományok követése. Katalin és Vilmos csapatként dolgoznak gyermekeik nevelésén. Tudják, hogy a királyi családban lenni kihívásokkal járhat, ezért gondoskodnak arról, hogy gyermekeik normális életet élhessenek. Bár legkisebb fiúk gyakran kap figyelmet vicces viselkedése miatt, ez a támogató otthon jele, ahol szabadon önmaga lehet. A legfiatalabb királyi családtag vidám személyisége nem csak azért van, mert a média imádja őt megszólítani. Egy olyan családból származik, amely értékeli a kapcsolatokat, a kreativitást és a törődést. Szabadtéri tevékenységek, családi időtöltés és az apróságokra való odafigyelés révén Katalin és Vilmos olyan otthont teremtettek, ahol gyermekeik felnőhetnek és boldogok lehetnek. Hogyan változott Camilla szerepe a királyi családban az évek során, és milyen a kapcsolata a mostoha unokáival? Azt mondják, a gyerekek nem hazudnak, és nagyon jövőbe látóak. Mennyi igaz Lajos herceg szavaiban? Ne felejtsd el lájkolni, megosztani és feliratkozni a továbbiakért. Kattints a képernyőn megjelenő következő videóra is. Élvezni fogod!